Müller, Robert Wickens, Daniel Ricciardo és Valtteri Bottas. És tisztelettel várjuk a bonyolult nevű Michaelis Norbertet. Ja igen, Michaelis Norbert, várjuk ide még az asztalhoz. Michaelis Norbert! És akkor, hölgyeim és uraim, kedves vendégeink, mielőtt akkor a kollégák visszaérnek a statívokra, azt még várjuk meg, hogy föl tudják tenni a kameráikat az állványokra. És aztán elkezdődik a hivatalos sajtótájékoztató. Nagy tisztelettel köszöntünk tehát mindenkit, az 5. Nagy Futam sajtótájékoztatóját. Ennél sokkal több résztvevője lesz ennek a rendezvénysorozatnak, de a legnagyobb neveket igyekeztünk ide invitálni, meginvitálni, hogy egy sajtótájékoztató keretein belül mondják el gondolataikat a rendezvényről és úgy általában a versenyről. Előtte a rendezvényről, előtte azonban Gyulai Zsoltot tisztelettel megkérném a Hungaroring Sport Zrt. Elnök vezérigazgatóját, hogy köszöntse az együttgyűlteket. Ladies and gentlemen, the CEO of the Hungaroring. Üdvözlök mindenkit, szeretettel köszöntelek benneteket, örülök, hogy ennyien eljöttetek. Welcome in Budapest for the drivers, of course. Nagyon nagy öröm számunkra, hogy most már tényleg 5. alkalommal a belvárosban egy ilyen autósport ünnepet tudunk rendezni. Azt gondolom, hogy ez ma már Európa legjobb és legszínvonalasabb street parádéja, és erre nagyon-nagyon büszkék vagyunk. Azt gondolom, hogy idén nagyon speciális, hiszen 2 F1-es pilóta is ellátogatott hozzánk, illetve a DTM-esek. Úgyhogy azt szeretném mondani, hogy élvezze mindenki a show-t, örüljünk annak, hogy ezek a sztárok itt vannak. First I have to congratulate yesterday, the first place, of course, and enjoy the show and make a good show. But watch out because the responsibility is mine. Okay, and welcome in Budapest. Tehát köszönjük szépen, hogy itt lehetünk, és gyakorlatilag látom, hogy nagyon sokan kilátogattak, úgyhogy üdvözlünk mindenkit! Gyulai Zsoltnak nagyon szépen köszönjük, a Hungaroring Sport Zrt. Elnök vezérigazgatójának. Gentlemen, welcome to Budapest again. Thank you very much for joining us on the official press conference of the Nagy Futam, the great race, if you would like to translate this to English. Our drivers, once again, the Mercedes AMG Petronas driver from the Formula 1, Valtteri Bottas. From the Red Bull Racing, Daniel Ricciardo. We have 3 DTM drivers from the BMW Timo Glock, from the Mercedes Robert Wickens, and from the Audi team Nico Müller, and of course Norbert Michaelis of the WTCC factory Honda team's driver. Valtteri, let's start with you. Welcome to Budapest. Do you remember anything from last night? Emlékszel bármire is az előző éjszakából? Yeah, thank you. Very good to be in Budapest. Always a great place to come. And again, the sun is shining here, so it's great to be in this event, taking part of this and seeing so many people. And yes, I remember everything from last night. But although everything feels a little bit surreal, you know, getting the first win is a very special day, and I had to wait for it more than 80 races in my career, which was quite long, but I'm happy now it's done, and hopefully now I can do many more. Igen, emlékszem minden egyes pillanatra, azzal együtt, hogy még mindig szürreálisnak tűnik az, hogy megszereztem életem első futamgyőzelmét. Sokat kellett erre várnom, több mint 80 futamot, egészen pontosan a 81-et tudta megnyerni Valtteri Bottas, és azzal kezdte a válaszát, hogy mennyire szeret ide Budapestre jönni, mennyire tetszik neki ez a rendezvény, és hogy ilyen sok emberhez hozhatják közel az autósport élményét. You were great during the whole weekend, during the whole race weekend in Sochi. You were quicker than your teammate, straightforward from Friday. So how was that? I mean, it was just a perfect, flawless weekend for you, and faultless weekend for you. It was definitely one of my best weekends, maybe the best so far. You know, normally in Russia I've been able to perform quite well, but I didn't feel like it was just because of the track. I feel like I really managed to again make a step to extract a bit more out of the car and feel again more part of the team, and setting up the car, everything worked well, and it was working very good in the race. So yeah, you know, I feel I'm getting really day by day better and better with the team, and
it was my weekend, and very happy for it. Egyértelműen az én hétvégén volt, gyakorlatilag tényleg hibamentes volt, és talán a legjobb Forma 1-es hétvégén volt. Persze köszönet illeti a csapatot is, amelyik rengeteget dolgozott azért, hogy tökéletesen összeálljon az autó, és ahogy elmondta Valtteri, egyre jobban érzi magát, napról napra folyamatosan magabiztosabb, és egyre jobban teljesít a Mercedesnél, és ha ezt hozzátasztjuk azt a zárójelben, hogy még csak a negyedik hétvégén, versenyhétvégén van túl, hát akkor itt még komoly dolgokra lehet számítani, de ahogy elmondta, tehát egyre jobb napról napra a Mercedesnél. Thank you. I'm sure there will be a lot of questions from the floor. Daniel, you didn't have a very good weekend yesterday or in Sochi because of this brake failure. It was frightening to see that brake hub, which was completely burned. What happened? Do you know anything? What happened with this right rear brake? It caught on fire. It wasn't that hot, or it was? No, it's it was a, let's say, an unexpected failure, because even we analysed a bit after the race, and the brake actual temperatures were not showing any strange warning signs. You know, they weren't hot, or they weren't particularly hot, or so. Let's say the reason for the failure is still a little bit of a mystery, but it was very similar to what happened with Max in Bahrain. So I guess it's 2 times now, and maybe there's a bit more evidence why. So I'm confident it won't happen again. But it was, I guess, just a shame not to really do much laps. I think we did maybe 1 lap because the rest was safety car and everything. So I did 1 lap, and then I saw the problem. So not as good as obviously Valtteri's weekend, not even close. But I feel that it can really only get better for now. Igen, az a helyzet, hogy nagyon rejtélyesnek tűnik egyelőre ez a hiba. Természetesen megvizsgáltuk, ugye a jobb féke ment tönkre Daniel Ricciardónak a tegnapi futamon, ami azért furcsa, mert gyakorlatilag egy kört tett meg vele, hiszen ugye a safety car is bent volt a futam korai szakaszában, és ugyanaz a probléma jelentkezett valószínű többé-kevésbé, ami Max Verstappennek, a csapattársnak az autóján 2 héttel korábban a bahraini futamon. Sajnos kigyulladt ez a hátsó fék, és nem tudták megmenteni. Rejtélyes a hiba, de igyekeznek rájönni az okára, és nagyon bíznak abban, hogy ez nem történik meg, még egyszer nem ismétlődik meg. You have some routine in this Nagy Futam event in Budapest. This is the second time you are here in Budapest. Do you like it? It's cool. Yeah, I enjoy it. Budapest is a fun city, so I guess to come here and do an event which is for us drivers, there's no real stress or pressure. It's just a bit of fun. And I didn't drive much yesterday, so it's a chance to do a few more laps today. I get some practice. And then it's cool. We do some donuts and have a bit of a laugh. So I had a look at the circuit this morning, and it looks like it should be good. So already there's people, waiting for us to drive. So there's going to be a big turnout today. Igen, Budapest egy nagyon jó hangulatú, fantasztikus város, és másodszor van már itt ugye Daniel Ricciardo. Azt mondta, hogy kicsit többet tud ülni most az autóban, mint a tegnapi futamon, és több kört meg tud tenni, mint a tegnapi orosz nagydíjon, és az elképesztő számára, hogy már ilyen korán ennyien várják a pilótákat, és már tele van a pálya széle, és nagyon várja már, hogy néhány donátot, ugye, hogy az angol nevez, néhány fánkot oda rajzoljon az aszfaltra, mondjuk az Andrássy út aszfaltjára. Ugye ez az a gumiégetés, amikor pörgetik a gumit, kiforgatják, illetve az autó is pörög a saját tengelye körül, szóval nagyon várja már ezt a rendezvényt. Thank you very much. Timo, you were the best in Hockenheim on the test, the official test, last official test day of the DTM. Tehát akkor folytassuk a DTM-mel, a német túrautó bajnoksággal. Timo Bock a Hockenheimi tesztnapon az utolsón a leggyorsabb volt a BMW-vel. What are the goals and aims for this season in the DTM? Yeah, no, for sure. I mean, it's good to go back home. Being the quickest on the final test. But actually, I'm not really know what's going to happen in Hockenheim next weekend, because I just had 1 day in the car. We had a lot of problems in Hockenheim, so being half a year off the car and then have only 1 test day with new tires, engine a bit different, aerodynamics on the car a bit different. It's going to be tough. So and as you know, DTM is very close. We have 18 drivers who can all win the championship. And what I learned for sure in the last 4 years of DTM is never go out and say I'm going to win this championship this year, because this is not going to happen. There are 18 drivers out there who can win it, and it's so close. And even if you're
quickest on the test, you turn up in Hockenheim next weekend and everything starts again from new. So I'm really looking forward to the season. I think it's going to be a good show, and I'm just counting the days. Igen, szóval az utolsó tesztnapot megnyerte Timo Glock Hockenheimben, de ebből nem szabad messze menő következtetéseket levonni, ahogyan elmondta, hogy a 18 pilóta lesz, és nem véletlenül mondta ezt, ugye csökkentették az autók számát gyártónként 8-ról 6-ra, tehát összesen 18-an lesznek ott a rajtrácson. Nagyon szoros a DTM, a Német Túrautóbajnokság mezőnye, azt már megtanulta Timo az elmúlt években, hogy nem szabad úgy, még egy jól sikerült teszt után sem kiállni a közvélemény elé, hogy akkor én most ezt a bajnokságot meg fogom nyerni, mert nagyon komoly versenyekre, de élvezetes szórakoztató versenyekre van kilátás, és már számolja a napokat, vágja a centit. Ugye azt még elmondta, hogy azért fél évig nem ült az autóban, és aztán csak egy tesztnapot engedélyezett neki a BMW. Hát bizony nem az a legegyszerűbb dolog felvenni a ritmust az új gumikkal, a módosított motorokkal, de bízik abban, hogy jól sikerül számára a szezon. Sorry, it's always longer in Hungarian. I try to make it very quick, but it's always longer in Hungarian or in Finnish, because we are relatives. Timo, you have also some routine in this thing. How do you like it to make donuts on the streets of Budapest? Really a lot. I think this event is one of the best events you can have for motorsport. I think you guys are doing an exceptional job here, because I think it's not that easy to set up something like that in the city and bring the motorsport that close to the fans, and it's just impressive to watch the people been here since yesterday already, turning up this morning early. It's just the passion you guys have for the sport. It's just a lot of other countries, a lot of other people should have a bit of look at you guys and replicate the same. I think this event is never ever possible in Germany or somewhere else, and I'm just really happy to be back again. I think the first time I was here, I just couldn't believe how many people turned up. And I'm just trying to, put on a good show. I asked the guys already if they have enough tires here, so we are prepared for it. What was the answer? Yes. They have enough, but we will see. Kezdem a végével, megkérdeztem a fiúkat, azt mondja Timo Glock, hogy hány gumit hoztunk eleget, szóval lehet majd égetni a gumit, és hát dicsérő szavakat hallhattunk a német pilóta szájából. Azt mondta, hogy más országok is tanulhatnának az itteni szervezőktől, mert azért nem könnyű egy ilyen rendezvényt létrehozni, összehozni, tető alá hozni, de fantasztikus. Ugye amikor először volt Timo Glock néhány évvel ezelőtt a Nagy Futamon, akkor maga is csodálkozott, hogy ennyien kíváncsiak a versenyautókra, meg az autóversenyzőkre, és fantasztikus dolog, hogy ilyen közel tudják hozni a szurkolókhoz a motorsportot, az autóversenyzést. Németországban például, ahogy elmondta, egy ilyen rendezvényre nem nagyon lenne sok esély. All the best for today. Robert, how was your test day or days with the Mercedes, and how do you prepare yourself for the 17th season in the German Touring Car Championship? Yeah, thankfully it was a lot busier than Timo. Yeah. I több dolgom volt, mint Timónak. I definitely can confirm that. Timo pedig azt mondja, hogy igen, ezt megerősíthetem. Yeah, no, it was good. I mean, we actually had like a perfect reliability in preseason testing. So I think just in Hockenheim alone, I did 10 race distances. So half a season. That's a half a season. Yeah. So we were pounding the laps, never got out of the car. So no, it was good. Like Timo said, I mean, DTM is kind of still trying to figure it out myself. I'm going on my 6th year and don't really know what to expect. So hopefully we can, carry on for how we finished last year. I'm pretty happy to finish 4th in the championship. But yeah, there's always room to improve. Igen, tehát azt mondja Robert Wickens, hogy ellentétben Timo Glockkal az ő tesztje nagyon jól sikerült, teszt sorozata nagyon jól sikerült, összesen Hockenheimben, ahol a szezonnyitót is rendezik majd jövő hétvégén a DTM-ben, 10 versenyi távolságot tett meg mindenféle gond nélkül, tehát nagyon megbízhatónak tűnik a Mercedes, és azt mondta, megerősítette azt, amit Timo Glock is említett, hogy ő a 6. szezonját kezdi a DTM-ben, de hogy soha nem tudja, hogy mire számíthat, mert annyira szoros ez a bajnokság. A cél az, hogy esetleg megismételjék, vagy még felül is múlják a tavalyi teljesítményt, akkor, hogy az összetett 4. helyén végzett Robert Wickens. Thank you very much. Nico, how about all these in the testing season? Yeah, difficult to say. I mean, I was happy with how the test went. We went through our program, which was the main point. Then to compare performance is super difficult, so we're all a bit in the unknown. And even due to that, we're looking very much forward to finally get going this weekend and find out where we are. I think we can expect super tight competition as we've seen in the last years, and I don't really believe it will change much. It will be super competitive, and we just hope to
to fight at the sharp end and have a little word in the fight for the 3 titles. Igen, szóval az a helyzet, hogy a teszt eredményekből azért olyan túl sok mindent kiolvasni soha nem lehet. Nagyon várom már, hogy valóban összemérhessük azt, hogy hol állunk a többiekkel, a másik 2 gyártóval. De valóban nagyon szoros a DTM mezőnye, és azt is várom már, hogy végre Hockenheimben versenyezhessek, és az a cél, hogy a 3 bajnoki cím valamelyikért, vagy akár mindegyikért harcban lehessünk, harcban szállhassunk, mondja Nico Müller, hogy a DTM-ben 3 bajnoki címet osztanak, az egyéni, a csapat cím és a konstruktőri, tehát a gyártói bajnoki címért is menniük kell a pilótáknak. Good luck for the whole season and good luck for today. És akkor, if you don't mind, gentlemen, we will continue it in Hungarian, because we have a Hungarian racing driver at the table, Michaelis Norbert, aki Monzában versenyzett, and you had a difficult race in Monza. I said in Hungarian, sorry. Szóval nagyon nehéz hétvégét volt Monzában, marokkói étteremben, most egy darabig azt hiszem nem megyünk. Azért folytnak a lehetőségek, ugye? Nico Müller elmondta, hogy mennyire szoros a bajnokság abban a túrautó sorozatban, de hát nálad is a VTCC-ben. Szóval Bernanival koccantál egyet a monzai pályán és kiestél, de a második futamon sikerült pontokat szerezni. Hogyan értékeled ezt a hétvégét? Hát először is hadd köszöntsek mindenkit. Ahogy Timo is mondta, ez tényleg egy különleges rendezvény, és én is tegnap, amikor kiszálltam a második futam után az autóból Monzában, akkor egy gondolat volt a fejemben, hogy lehetőleg hamarabb szeretnék visszaérni Magyarországra. Hogy sikerült? Last night he was in Monza by car. You came by car. Autóval It was the jöttél? only possibility, yeah. How long is this? Milyen hosszú? Yeah, officially it's it's around 9 hours because it's 1000 days. Hivatalosan 9 óra körül van, mondja Norbi Daniel Ricciardo kérdésére válaszolva. And unofficially? Anyway, forget it. 8 and a half. Yeah. Oké. Oké, 8 és fél. Hangzik a válasz. Igen, tehát autóval voltam, ilyenkor a futam után mindig természetesen, ha van valami különleges esemény, mint amilyen tegnap is volt, az embert meghallgatják a bírák, akár többször is, ez akár néhány órában is vele, de nekünk is minden hétvége után van egy összesítő csapatmegbeszélésünk, az is egy óra, úgyhogy tudtam, hogy ha lekésem a repülőt, akkor nem tudok itt lenni ma, viszont autóval ugye volt lehetőségem este 8-kor, kicsit 8 előtt elindulni, és éjjel hazajönni, úgyhogy beugrottam még Pécsre, kicsit a családhoz, és akkor jöttem egyből. No, because Norby was fighting for the lead and on the opening race with Mehdi Ben Nani, a Moroccan guy, and it was a nasty one. It was a crash in a Monza, in a high-speed corner of Monza. But as Ayrton Senna, God bless him, said, you are no longer a racing driver if you are not going for that gap, which exists, and this gap existed on that race, I'm sure. Yeah, it was quite clear. I mean, maybe switching a bit to English, it was a move into Parabolica. I really had the momentum coming out of Ascari. He was not defending on the inside, so for me it seemed clear. Of course, he shut the door when I was alongside, and I just had a left front puncture. So yeah, sometimes it's like that. But in 2 weeks' time, I will have the home race in Hungary. So következik a magyar, ugye, hungaroringi verseny, és őszintén szóval az összes erőmmel azon vagyok most, hogy május 14-i hungaroringi futamok jól sikerüljenek, mert igen, ahogy te is mondtad, ugye ilyen szinten már nagyon-nagyon kevés ponttal is sok minden múlhat. Ugye tavalyról megtanultam, hogy egy pontnak is mekkora jelentősége lehet. Nálunk is ugye az van, hogy egyelőre 4. vagyok a bajnokságban, nagy a lemaradás a csapattársamhoz, Thiago Monterohoz képest, de összességében még hosszú a szezon, úgyhogy bár nem segített ez a monzai hétvége, de minden esélyen megvan arra, hogy visszakapaszkodjak. Sok sikert ehhez, és akkor az első lépést már a Hungaroringen meg lehet tenni. Gentlemen, ladies and gentlemen, questions from the floor, please. Átadom a lehetőséget a kérdezőknek, hiszen gondolom, hogy sokan szeretnének kérdezni. Tóth Anitára nézek közben, hogy van egy mikrofonunk esetleg, amit oda tudunk adni. Nincs, akkor egy mikrofont elveszünk innen, és hogyha segítetek odaadni a kérdezőnek, azt megköszönöm. Akkor kérném szépen jelezze, aki szeretne kérdezni, egy nevet és egy publikációt kérnénk szépen, köszönjük. A name and a publication, please. Hi, my name is Ákos Bognár and I'm from the Hyper YouTube channel, and I'm sorry for this stupid situation, but I'm online. So I think my question is to all of the guys, what simulator do you use when you're off the track?
what title do you use and how often? A kérdés tehát az, hogy milyen szimulátoros programot, milyen szimulátort használnak akkor, amikor nem a pályán versenyeznek a valóságban. Norbi? Van az iRacing, van a Assetto Corsa, ez mind nagyon életű és jó játék. És azért nagyon aktuális a kérdés, mert pont ugye az elmúlt hetekben én is igyekeztem a szimulátoros világban is egy kicsit kiteljesedni, úgyhogy van saját szimulátorom, és azon is elsősorban iRacing és Assetto Corsa fut. Köszönjük szépen, Timo! I just have a little race room simulator back home, which has a good DTM game on it, but to be honest, since I've got 2 kids, there is not much time. I think if I would restart this, it needs like 1 week to update, I think. So for me, there's not much time at the moment. Igen, van otthon egy kis számítógépem, egy kis szobában összerakva egy szimulátor, ami például egy nagyon magas színvonalú DTM játék is fut, de hát 2 gyermek mellett azért túl sok időm nincs szimulátorozni. We have the Red Bull Racing Simulator, which is like work. Wouldn't say it's recreational, but recreational. I don't really play any games. I was as a kid, but we race a bit more than these guys do. So when we're not racing, it's actually nice not to be racing anything. So. But I know my teammate Max, he's playing FIFA all the time. He brings his PlayStation everywhere with him, so that's when I know he's still not 20 years old. Igen, azt mondja Daniel Ricken, hogy pihenésképpen nem nagyon számítógépezik, vagy legalábbis nem nagyon szimulátorozik, mert van egy elég jó szimulátor a Red Bull gyárban, igaz, az inkább munka, mint pihenés, és összehasonlítva például a DTM pilótákkal, ők azért sokkal többet töltenek a versenyautóban, tehát nincs is talán akkora szükségük erre, de persze kitért Max Verstappenre, a csapattársára is, aki viszont mindennel játszik, például fifázik folyamatosan, viszi a PlayStation-jét az összes versenyre, úgyhogy ebből látja, hogy még mindig nincs 20 éves a saját csapattárs, hogy ennyi időt tölt a számítógépes játékra. Thank you. Yeah, for me, same than with Daniel really. You know, we race quite a lot and also do work. We call it work in the team simulator. So when I'm home, I don't feel like having a simulator or PlayStation. I like to do other things. So that's enough. Igen, nagyjából ugyanaz a helyzet, mint Danielnél, nem nagyon van szükségem arra, hogy otthon szimulátorom legyen, nem is hiányzik nagyon, hiszen munkagyanánt ugye sok időt töltök a Mercedes szimulátorában, mondta Valtteri Bottas. Robert. Yeah, I don't have a simulator for work and I don't play video games either, so yeah, occasionally, yeah. You gotta get those hookers sometimes. But no, it was no, I don't really play video games or do sim stuff, so I have in the past, but yeah, just kind of stopped. Nem nagyon játszok számítógépes szimulátorokkal. Volt a régebben erre példa, de nem töltök annyi időt a szimulátor, nem nagyon szeretek játszani. Yeah, I also don't have one at home. A friend of mine has built his own, so when there's time we do a little boys' evening, let's say, and order some pizza and do a few laps, but that's more to have some fun and that's it. I mean, we don't really do it for training or anything, it's just having fun. Igen, csak az élvezet kedvéért játszunk, nem edzünk rajta, vagy nem gyakorlunk komolyabban rajta. Van egy haverom, aki összerakott egy egész jó szimulátort odahaza, néha csinálunk ilyen fiús napokat, hogy rendelünk pizzát, és aztán megyünk néhány kört a szimulátorban. Next question, please. Anita, segítesz? Peter Ramosi, Bosnipen. 23 years ago we lost Ayrton Senna. What does he or his legacy mean to you, all gentlemen? Egy kérdés tehát Ayrton Sennáról, ugye pontosan 23 évvel ezelőtt, 1994. május 1-én veszítette el életét a 3-szoros világbajnok brazil versenyző azon a tragikus imolai hétvégén, ugye egy nappal előtte Roland Ratzenberger hunyt el egy tragikus tűzesetben. Az ő öröksége az mennyire él a mostani autóversenyzőkben? Elég élesen egyébként, bármennyire ugye távoli a Forma 1 világa. Az első futam, amit én teljes hosszában láttam, az 93 Donington Park volt, és hogy nyilván aki látta azt a versenyt, annak azért szembetűnő volt, hogy ott egy valaki nagyon kiemelkedett a mezőnyből. A 94-es év volt, amit először elejétől a végéig ugye megnéztem, vagy esztendő, és ott sajnos ugye viszonylag korán életét vesztette. Hát sokáig a kedvenc versenyzőm volt. Köszönjük szépen, Timo. Yeah, I mean, I think everyone
from us drivers, you know, knows that yellow helmet and what it stands for, and he just was an outstanding person, outstanding character, and he just delivered. You know, he was the qualifying master, and I think that's something for me, especially what I really looked at all the time. And you don't need much words for that. So he's just an outstanding driver. He was an outstanding driver, and will be every time in our mind, I think. Egy kiemelkedő pilóta volt, azt hiszem mindannyiunk fejébe, agyába beleégett az a bizonyos sárga sisak, és az, hogy pontosan mit jelent az autóversenyzés számára, mit jelentett az autóversenyzés világában. Elképesztően jól szerepelt az időmérőedzéseken, egy igazi mestere volt a kvalifikációknak, és hát az, amit a pályán művelt, ahhoz talán túl sok szót nem is kell hozzátenni, mert a helyén kezelik, méghozzá igazán magas polcon van az autóversenyzés világában Ayrton Senna. Yeah, he was the first racing hero I had. The first name I remember as a kid. So yeah, for me at that time he was like when I thought motorsport, I thought of Ayrton Senna. So yeah, he was obviously a big inspiration for many of us drivers. Igen, gyerekkorom első igazi hőse, igazi autóversenyző hőse. Amikor egészen fiatal volt, mondja Daniel Ricciardo, akkor őt figyelte, ő neki szurkolt annak idején, és hát egy igazi inspiráló erő Ayrton Senna az összes autóversenyzőnek a világon. Yeah, I think he was extremely talented and at the same time really hardworking. So he was massive example and inspiration for a lot of the young drivers, including me when I was young. So yeah, a true legend. Nem csak egy kiemelkedő tehetség volt, hanem elképesztő munkavírású és nagyon sokat dolgozó pilóta is volt, mindannyiunkat inspirált, motivált annak idején, és egy igazi legenda, mondta Valtteri Bottas Ayrton Sennáról. Yeah, I mean, I think down the line everyone pretty much said it all, but like Daniel, he was like the first hero that I had in motorsport, and he always wore his heart on his sleeve and kind of said what he wanted and did what he wanted, and he was good enough to get away with it. So it in ways I'm a bit jealous because he was able to really do whatever he wanted, and like if there was team orders, he would just like ignore them and still be good enough that he kept his job the next day. So he's a true hero, and I think he set the tone for motorsports for decades. Igen, évtizedekre meghatározta az autósport hangulatát Ayrton Senna, és kicsit egy irigykedem rá, mondja Robert Wickens, akinek szintén gyermekkori hőse volt a háromszoros brazil világbajnok, mert ugyan voltak már akkor is csapatutasítások, de ő nem igazán foglalkozott azzal, hogy ezeket betartsa, hogy ha ránézve kedvezőtlenek voltak, és ugyanúgy megvolt a munkája, az ülése a második vagy a következő versenynapon is, tehát nem voltak ennek komolyabb következményei, egyszerűen azért nem, mert olyan tehetséges volt, hogy szinte bármit megcsinálhatott, ezért egy picit irigykedik rá Robert. Nico? Yeah, I would have loved to witness his performances live at that time, but of what I've read and seen and heard, I especially was fascinated by his determination, and I think his name is still the most powerful in our sport, and we will keep that for a very, very long time, that's for sure. A mi sportágunk egyik legerősebb és legmeghatározóbb neve Ayrton Senna, és egyébként ugye annyira elszánt volt és motivált volt, hogy őrá is nagy hatással voltak azok a felvételek, képek, történetek, amelyeket látott, olvasott a brazil legendáról. Nem sok időnk van, talán még két gyors kérdésre. Two more very quick questions and answers, please. Any questions from the floor, please? I have a lot of questions, so if I will start to ask. To Daniel, when is a major upgrade for Red Bull? What do you think of this season? Is it still lost, or you managed to come back to Mercedes and Ferrari? Igen, mi a legfontosabb és legkomolyabb újítás idén fejlesztés a Red Bullon? Hogyan tervezik azt, hogy elkapják a Mercedes és a Ferrarit? Yeah, we have a big, our first big upgrade coming in Barcelona. So the next race we should be more competitive. I think that will then dictate how our season is looking. You know, if we find a chunk of performance with this update, then it means we can then build on that, I think, and put ourselves where we were last year and have a chance to win some races. Hopefully this one works. That'll be a big point for our season.
Barcelonára érkezik az első nagy fejlesztési csomag, az alapvetően meg fogja határozni, hogy képesek leszünk-e versenyeket nyerni, és tudjuk-e csökkenteni a lemaradásunkat a két top csapat mögött, az meg fogja határozni ezt a küzdelemsorozatot, de abban bízunk, hogy igen, lesz esélyünk arra, hogy akár futamokat is nyerjünk ebben a szezonban 2017-ben. The last question, please, from the floor, if we have any questions. Gentlemen, thank you very much. Oh, another question, sorry. Attila Dezső, Reset.hu. My question to Valtteri. What was the hardest moment of the yesterday's race? Mi volt a legkeményebb pillanata a tegnapi versenynek, hangzott a kérdés. Yeah, you know, there was quite a few critical moments, obviously, to be able to win. The start was very critical. Also the safety car restart. You know, there's always a high chance the car behind gets a tow and overtakes you, but that was all fine. But in the end, you know, I think Ferrari was performing very well with a super soft tire. So in the end, they were putting a lot of pressure, and I also had a bit of a lockup with the left front and had a flat spot which was vibrating a lot. So towards the end, actually, in the right-hand corners, it was quite difficult to see because of the vibration. So I think that was the hardest part, and there was quite a bit of going on, you know, with the different kind of settings for some reason with the engine and everything in this race. So the last 10 laps, I asked the team to be more quiet and for me just to get on with. We heard it on the television. Yeah, you know, they made me feel like home, you know, nice and quiet, so that helped. Igen, szóval több kritikus pontja volt a tegnapi versenynek, rögtön ugye a rajtól kezdte váltani Bottas, ami szenzációsan sikerült számára, aztán a safety car, a biztonsági autó is bekavarhatott volna, illetve mivel a Ferrari remekül teljesített a szuperlágy gumikon, ugye Sebastian Vettel nagyon komoly nyomást helyezett rá a verseny utolsó 10-12 körében, ráadásul Valtteri el is végezte egyszer a bal első kereket, ami egy komoly féknyomot hagyott a keréken, a gumin, ezért a vibráció folyamatos volt onnantól kezdve, ezért aztán megkérte a csapatot az utolsó néhány körön, hogy ne beszéljen hozzá, és kicsit szerette volna otthon érezni magát, hogy nyugalom legyen és csönd, hogy hagyják koncentrálni a védekezésre, amelyet tökéletesen végrehajtott, és ez hozott futamgyőzelmet számára. Hölgyek, urak, nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttetek a sajtótájékoztatóra. Gentlemen, thank you very much for being here on the press conference. Enjoy the whole day on the Hungarian, and please sign our wall. If you could do it with that pen, we would like to have your autograph on the official wall of the big race, the Nagy Futam. And see you on the track. Thank you very much. Egy nagy tapsot kérnék szépen Nico Müllernek, Robert Wickensnek, Timo Glocknak, Michaelis Norbertnek, Daniel Ricciardónak és Valtteri Bottasnak. Szépen sorban tehát mindenki aláírja a falat, ki hol, van, aki a saját feje fölött, van, aki az overáját, Norbi a piros részt választja, Robert Wickens az autóját írta alá, Nico Müller pedig oda közel az Audihoz, természetesen a DTM Audihoz.